Hogyan tudnám én azt megköszönni, ami mindent értem tettél, hogy értél, haltál, értem, akár vele mentél.
Hoztál nekem biztonságot, szeretném. Bármilyen bánatos is voltál, kimutatni nem akartad soha. Minden rosszból óvtás, hát mégis egyszer rosszalkodtam, nem bántottál soha. Átöleltél, megpuszítál, szállítottad könnyen. Annyi mindent kéne nekem megköszönni, annyi papír nincs a földön, hogy ezt le lehessen inni. Ezért összefoglalnám egy mondatban, mégis a lényeget. Szeretett, drága édesanyám, köszönöm, hogy jöttél. Édesanyám, mit segítsek, cukrot terjek hozzá, tisztet megpörköljön tál a kávét, elszaladjak, vagy muszáért. Neked száz és száz dolgod, míg ebédünk egybe hordod, míg az aztán megterítve, csak te fáradsz, te, és megint te. Ha száz szívem volna, mind érted dobogna, szelíd arcod, mind a száz gondnak, fényként ragyogna. Áldjon meg az Isten, jártadban, keltedben, ahová nézel, a virág is ott nyílik a legszebben. Nincs több, csak egy szívem, csak egyetlen egy van, ám te százzal sem tudnálak szeretni már. A te neved zengít, minden dobogása, szálljon reált édesanyám az Isten áldása. A hány világ szabad kint a hatásban, hány tíjet csillag nyár éjszakában, oly sok évig éljen anyám boldogsága van. Anyám, ha én mondod a világos réten, annyi ember van széles a világban, édes jó anyámra anyád a szálljon. Fűzünk lombot szép füzérbe, rakjuk rózsát a közepébe, kész is van a szép füzér, rózsa tisztunk és jó boltások sorba álljunk, tarka füzér táncot járjunk, aki várjuk táncot járjunk, felült a kismadár. Fűzünk füzért egyet százat, így köszöntjük jó anyánkat. Ének szóra táncoljunk, neki zengél szép darab. Rózsa díszre szép füzérre, süssen a nap, tiszta fénye, arancsárga napvilág, homlokon a morgosság. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig megmagával. Hikorgó kosárad az ölébe, ment a padlásra, ment cserényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagat ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Ő ment és teregetett némán, nem szidott, nem is nézett én rám. A ruhák fényesen suhogva, kerintek, szálltak a magaiba. Nem nyafognék, de most már késő, most láttam, milyen óriás ő. Szürke haján lebben az égen, kékítő tolt az ég vizébe. Mikor megsülettem, olyan apró voltam. Karodba ringattál, én meg hozzád bújtam. Nem volt szavam egy sem, mégis megértettél. Mosolyod, megsúgta, hogy nagyon szerettél. Csak egy hang elég volt, ott teremtél nyomban. Mindenkinél jobban, csak te benned bűnstam. Kül szemedbe nézve tudtam, vigyázol rám. És teremtnek értem, drága édesanyám. Miért olyan szép a világ, és kedves benne minden virág? Miért oly szép a madárdal, mert fölfele égis szárnyal? Miért kedvesem hiázom, puha párnán gyárnak árni? A hóvirág fehér csillag, veled a tavasztak csinkat. A kék csillag az igolya, ő a tolkosia. Ahány virág van a réten, te is szemben annyit ében, s mint a virág meleg vidám, az én fiatal édesanyám. Állj meg, Vándor, légy akárhol, tartsál velünk, anyákat köszöntjük, életük ráadás, kiket úgy szeretünk. Isten adjon minden jót, meghallgatva a gyermek szót, eltesse az anyákat, feladják a hódokat. Nevet az ég piszta kéken, május napja fenn az égen. Csillog ragyog, mint a láng, arany fényét önt irány. Öntse, öntse, öntse is csak, megérdemli ez a szép nap,
kinek minden hát most haja, édesanyák napja van ma, köszöntsünk el valamennyit, hajoljunk meg mélyen. Úgy kiáltunk, hogy ünnep van ma, minden drága édesanyám, éljen, éljen, éljen. Örömünnep ezen a virágszél volt a nap, akácvirág tulipán, téged köszöntöm, hogy van. Szól a kapunk a rigó, édesanyám szíve jó, fülem üle fenn a fát, néked dolog, anyukám. Ezt az édes életet köszönöm a te neked, régi emlésnyomat, polgójabat. Napraforgó fénye fordul, én te hozzád szólhatok, édesanyám hozott néked messzégről csillagot, ám ha őket el nem érem, a szemedet keresem, belenézem és megértem, minden kincs vagy én nekem. Fénylő szebb a csillagoknál, minden égi ragyogásnál, és amit én tőled kapok, ez szépséges nagy titok, hogy a gyermeked vagyok. Hajnáltárban napra váltam, hűs harmadban térdig jártam, szellőszernyek bontogatta, szöbbhajamat felborzolta. Hajnáltárban létre mentem, harmad cseppet szedegettem. Pohárkába gyűjtögettem, ne felejtsed, beletettem. Hazaértem, elpirultam, édesanyám mellé bújtam. Egy szó se jött a nyelvemre, könnyen volt a ne felejtsd-e. Édesanyám megértette, kicsi lányát övevette. Sűrű könnyemre csókolta, s kedves szóval lágyan mondta. Veszép verset mondta a lelkem, de jó is vagy kicsi szentem. S nyakam köré fonva karját, ünnepeljük a nyeknapját. Megsúrok egy titkot halkan, el ne árult senkinek. Kukkancsba majd egyszer hozzánk, hogyha nekem nem hiszed. Szörnyi édes angyal helyett én láthatom senki más. Nem lehet ő, csak egy angyal, angyal bizony nem ütes. Este, mikor elnyugulok hozzám, ha jól betakar. Mesét olvas kettőt-hármat, nem távozik egy hamar. Kakaót főz, mikor reggel felkerek az ágyamban. Az iskola kapujában búcsúzó rám körök. Aztán főgént tovarában, hogy ne sejtse senki meg. Angyal szennyi láthatatlan, s ember módon ásiet. Később, mikor otthon vagyunk, fényrezd ür a nyomában, s újra csillag angyalhajom ott az esti homályban, oly fényül a pillantásod, mint égen a csillagok. Felém nevet kedves arcot, ha megértem, itt vagyok. Úgy erre látfélték körül, mint dombok a völgyeket, melengető kósza szellél a májusi szörnyeket. Hangodlásai melegével kényezteted lelkemet, pihentető mesét után minden állom szebb lehet. Fürgében már most a szívem új dühtetés kerepel. Ő is tudja négy szörnyű nap, a májusi szép napnál. Minden egyes döbbenes a jóságodat köszöni. Az én édes tündérlel fiú anyámat köszönti. Barna szemű édesanyám, úgy szólítom anyuka. Anyukám a pocakjában hordott engem valaha. Anyukámnak anyukáját úgy hívom, hogy nagymama. Sütemény se gombócot főz, messze száll az élete. Nagymamámnak anyukáját úgy hívom, hogy dédmama. Dédmamának kertje is van, közepén egy fügefa. Dédmamának anyukáját úgy hívják, hogy ütmama. Ütmamának volt csak tyúkja, meg egy büszke kakasa. Ütmamának anyukáját úgy hívják, hogy szépmama. Hajában a gyöngyös párt, a derekán a röpője. Szépmamának anyukáját úgy hívják, hogy ómama. 13 leányának egyike volt szépmama. Hogyha nekem gyerekem lesz, akkor leszek anyuka. Anyukámból nagymama lesz, nagymamámból dédmama. Anyuka és nagymama és dédmama és ütmama és szépmama és ómama és egymásnak mindre valami. Tudok egy varázsszót. Ha én azt kimondom, egyszerre elmúlik minden bajom gondom. Ha kávé keserű, ha már társa vagyunk, csak egy szót kiáltok, csak annyit, hogy anyu. Mindjárt porcukorkul kávéba mártásba, csak egy szóba kerül, csak egy kiáltásba. Keserűből édes, rosszból csuda jó lesz, sírásban mosolygás, olyan csuda szó ez. Zöldliketben magasságra rakja fészkét a madár, s két tojást tesz fészkébe, s két fiókát költ belőle, s a fiókát egész nap azt csiperedték, édesanyák úgy szeretnénk. Színes ceruzával rajzoltam egy képet, anyák napján reggel édesanyám néked. Lehajzoltam én egy aranyos madarat, aranyos madárra aranyos tollakat. Elkészült a madár, nem mozdul a szárnya, pedig hogyha tudna, a vállatra szállna. Eldalolnád csendben, tennéked egy dalban, amit anyák napján mondani akartam. Május első hajnalán kinyílott a tulipán, kinyílott a ne felejts is, nagymamám udvarán. Szép ünnepet, jó ünnepet köszöntött a tulipán, szebbet, jobbat, mint tavaly volt, felelte a nagymamám. Ekkor léptem udvarunkba, s így fogadott nagymamám, ez a május a legszebbik, mert megjött az unokám. Május első vasárnapja az édesanyáké. Őket köszönjük most anyák napján tiszta szeretettel és május virágaival. Az édesanyám a család lelke, minden egynél kell az idejében. És a fáradt akkor sem panaszkodik, minden megkicó, minden virág, kevés és szegényes cserében azért, hogy az édesanyák tesznek a gyermekért.
három szeretet között e három szó megengedi most a drága anyai szívet. Idézzük fel most, ugyanis kezdődök. Tanultam, sokszor anyukámhoz bújtam. Olyan jó volt oda menni és hozzá bújva megpihenni. De mióta nagyobb lettem, odaulni nincs már mercem. Ám amikor senki sem lát, és ő felé nyújtja karját, betélek egy ölelésre, egy kis meleg pihenésre. És a nagyon fázik lelkem, fantáziám eleresztem, őtérve a színes képbe eszembe jut kezdesén. Meleg mosolyát is látom, és visszatér a biztonságom. Melegszik a szívem tája, és jó kedvem is megvesz mára. Pali Gitta, anyja, mindig mondtad, hogy szeretsz adni, és nem kívánsz érte kapni. Add majd tovább a gyermekednek az őszinte szeretet. Ennyit kértél, és néhány jó szót, őszintén és szépen szólót. Meleg mosolyt, egy kézszorítást, és egy őszinte ölelés. Így cserére anya képes, így nemesen csak ő érez. Én gyerekként csak azt tudom, jó lesz, ha ezt megtanulom. Egy szálvirágot így hozok, s mellé halkan annyit mondok. Én a sorstól csak azt kérem, maradj még sokáig nékem. Mikor nyári tanítottál, lehajoltál hozzám, azt tudtad, hogy drága pütyám, s megcsokold az orcám. Ölelget és szirogottál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármi rosszat tettem. Oly sok éjjel vérasztottál, kívánságom lesve, álmot hozom mesét nélkül, sosem múlt el este. Beszéddel is tanítottál, szívesen mesélek, elmesélem a szép napon, hogy szeretlek téged. Ahogyan a barna mackók szeretik a mézet, édes zsáda jó anyácskám, úgy szeretlek téged. Álmodágyas anyák napjára. Ébresztem a napot, hogy ma szedben teljen, édesanyám, felett aranyfényen enjen. Ébresztem a kertet, minden fának ágját, mondd csak ki érte egy legszebbik virágát. Ébresztem a rigót s a vidám cégét, dalolja mindegyik legszebbik énekét. Ébresztem a szívem, forróban dobogjon, az én édesanyám mindig mosolyogjon. Egy fényes kis vadártorkát megnyitottak. Halljátok így dalom a kis vadártorkát. Naptámadt az égen, kékedő magasban, fénysúlog az ágon, tavaszon, tavaszon. Kicsi mindmóikat hólyálgatják a fák, ringatják, dajkálják, mint jó édesanyák. Ti is, mint tavasszal, mindmóikat a fák, úgy vigattok minket, kedves édesanyák. Ami életünket munkája szívetek, mint az égen a nap, a szép kikeretek. Köszönjük a tavaszt, mint tőletek kaptunk, ne haragudjatok, hogyha rosszatottunk. Az édesanyjának, rajzás és nyüzsgés szívemben, széllé kellene kerekednem. Ablakról ablakra szétfutni, s fülkönyökben elaludni. Jobb kezed csendes ódazengés, bal kezed téles tigelengés, örülök néked ködöd is el, ledobnék értek pacsirtát. Arcomat olajtól haragol, hányszor törültem zsákdalakból, és nyálkás kosarakkal járkáltam, engedj, hogy fátokat fölvágjam. Lábadhoz leülvén, simítsd meg, hulló hajamat erősíts meg. Szülőcském, fillérem aranya, mennyezetemnek édesanyja. Szelíd dörgésben, jó harmadban, csurgó húzott rossz alapban, nem fogok bolyogni már többé, ülök és mosolygok örökké. Édes drága nagymama, örömmel veled a szívem, gyorsabban, mint valaha. Nézem mosolygó két szemed, s a mondókám megakad. Mert hogy tudjak megköszönni annyi szépet, annyi jót, sok játékot, édességet, cukrot, süteményt, jót, s hogy tudjam én megköszönni sok kedves, meleg szavad, miért szememből, könyvbelből, helyettem most az beszél, azt suttogja, éj sokáig, és kerüljön el maga közül. Meghajtom magam most friss csokolt kezemben, sose lát a szívem ennél hálásomban. Nyújtom kicsi csoklom, édes jó anyának, s tudom a fejemet neki, mint kívánja. Gyönyöt a nyakába, sok zsírkab a dörben, mosógépet vagy magát a törget. Azt is, de leginkább sokáig éljen, és boldog legyen, boldog egész életében.
Szeretem a jószagú nyári estét, olyan, mint a kis ágyamban volt, takaró alatt. Szeretem a csillagokat, mert mindig visszanéznek rám. Szeretem az ümörlő bogarakat, mert álmomban szolmizálják a világot. Belekaroltam a szélbe, és futottam vele. Hanyat feküdtem a földre, és magamra húztam az eget. Megfogtam a katicabogarat, és szerelmet hallottam neki. Vállalra vettem az erdőt, és rádobtam a levegőbe. Felhúztam a napsugárra, és rásütöttem a világra. Margit nénéknél a lábtörlőm is törlő ruha van, a terítőm is terítő, és csak kesztyűvel lehet csöngetni, nehogy ott maradjon az minden roma. A rockzenében az a jó, hogy együtt rázunk össze, mint valami koktél, és a koncerten is azért jó, mert egyedül vagyok mindenkivel. Van egy szó, van egy név ezen a világon, eleges, színeszed, mint száz édeszár. Szupa a virágból van, merő napszugában, aki nem mondhatod, elebeszt a vágyt. Ez a szó megtanít teljes figyelemre, ez a szó megtanít az igazi szeretetre. Drága, vigasztalás, ez a szó, ez a név, drágnak, közösznek, meredés, biztos fél. Van egy szó, valóság, nem álló. Nekem a legdrágább ezen a világon. A legforróbb szó az én legszebb imám, amikor kimondom anyám, édesanyám. Anya az az ember, aki felöltözteti a napot, fel kell és élni kezd benne. És számunkra, akik ismerjük őt, egyszerűen elképzelhetetlen lenne az élet nélkül. És mit szólnánk, ha eltűnne? Akkor mi lenne? Hová tűnne a levegő, amit beszívunk? Hova mosta el a víz az utat, ami járunk? Hova rejtődött a föld a lábaink alól? Anyán csak nő le egy nő kíváncsisága, a nő hivatás a legszebb és legnehezebb, a legnehezebb, a szanói hivatás, amely sosem ad szabadságot, soha nem ad pihenő. Állandó figyelmet, szeretetet, odaadást, kér, vár, követel, ám mégis szép, mert csak ő ismeri a titkot, az anyai szív titkát, hogy itt válik egy új élet önállóan tett. Akkor sír, ha valami nekünk fáj, akkor mindig a köröttünk zord a táj. Akkor örvend, ha az arcunkon mosoly, akkor boldog, ha a könnyünk nem omol. Akkor erős, ha értünk harcolhat, akkor derült, ha nekünk dolgozhat. Zanyi szeretet kritikát, hogy az egyszerűen változó, zanyi szeretet minden megbocsájt, a hisztizést, a környéket, a közömbösséget, a hálátlanságot, vagy egyetlenséget. A zanyi szeretet egy fekete lyuk, ami elnyeli a bánatot, felment minden vádalról, megbocsájt mindent. Te minden erőnél erősebb elég, az anyai szeretet. Te emberi testbe öltözött napfény, te Isten szívéből leszállott szent láng. Ám, haláltal nem férő, erős, gyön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 gyö
valamiben, hanem a szeret, nem szeret, és meg akar védeni. Az anyáka észreveszik, hogy már csak 4 szeretvétem alatt a tányéron, 5 emberre, akkor közlik, hogy már személy szerint ők sosem rajtak a kötél. Csak a szeretetet lehet vég nélkül osztogatni úgy, hogy közben mégsem fogják. A mennyország az anyák lábainál kezdődik. Te adtál nekem életet, és ami még fontosabb, leckét arra, hogyan terjelni. Te vagy minden jónak a forrása, amit elértem életem során. Anya, köszönted mondod mindazért, ami vagy, és ami én vagyok. Anyák olyan nap, hogy magnak szólítjuk őket, merej nyakuk halovállít, ahová a fejéket fúrít. Jószaluk van, az anyák mindig velünk foglalkoskodnak, állandóan rajtuk tartják a szemüket, és ettől állítom boldogok, boldogok. Szemük színe olyan, mint a belenne borulva, de mégis vagyok nálam. Nem a kis szemük néni későzik. Meglátjuk a szomorúságot is, az állandó kiakadhatatlan és elkülönhetetlen fájdalmat, amelyre nem tudjuk, mire vonatkozik. Ha csak nem magára, nem a késre. Enni adnak, inni adnak, puszit adnak. Vagy arra ébredünk, hogy ülnek az ágyunk szélén és fogják a kezünket, vagy bírtanyú tenyerüket a mákosunkhoz tartják a színvelésükön, és így ébredünk. Akárhogy is, amikor kinyitjuk a szemünket, az ő arcot töltik be az egész látóteret, a világot. Később lesz egy rövid szakasz, amikor nem szeretjük. A falnak nyújtól le, ha hozzánk élnek. Nem kell ezt kimondanunk, tudni fogják érezni, és megtorpannak az ajtóban. Ezt még mi nem látjuk, és az sem, hogy annyit hosszan és kettelve kémlelnek minket. Mi még az álmok ködében úszunk, amikor puhán, aranyon, mintha angyal hangot hallanánk, valami gyönyörűségeset, puhán, suhogva, igen, a nevünket, egy angyal rebegi el a nevünket. Az első nyújtózkodás megelőző rebelésünkre az anyák is rebennek. Nem bánom, ha orka, nem bánom, ha zsémbes, néha pedig fáraszt, egyenesen rémes. De amikor elmegy, váljódom utána, felnő gyermek kapaszkodó vágya.
A hangom elakad, a torkom kiszárad, ilyenek szeretem szeretőnél. Tudok. Tudok ködni, fonni, varni, sütni és levest a varni. Takarítani szépen frissen, s jó gazdasszony leszek rám éppen, mint édesanyám. Keresek virágot, pirosat, fehéret, bokrétába kötöm, s odaadom néked. S nem kívánok én élete egyebet, csak hogy édesanyám a lejnem csókolnám. Kedves anyu, ne arra úgy élt engedél nélkül nem tudom az osztázia, de elfelejtettem szólni, hogy már lesz. És vásárolni sem tudok, ezért vásárolni inkább tudom. Kivettem 500 forintot a fiókodból, hanem akarod fizetni a korgon, de a zsebpénzemből. Fölpróbáltam a kékvászna ruhádat, tudom, hogy ülési jól áll neked, de nekem jobban áll, sajnos, hogy jobban mentem el. Bocsánat, hogy ezek iszre. Bolond vagyok, mégis szeretsz, sokat sírok, te elviselsz. Kiabálok, te csidítasz, minden jóra megtanítasz. Beteg vagyok, és te ápolsz, rosszat teszek, sose vádolsz. Ha nem megyek, te hazavársz, egyetlen vagy édesanyám. Édesanyák szemében, édesanyák szemében, ott vannak, örüljön túlnak, tölnőjte szépen. Édesanyák szemében ott a bolt, beteg, ha voltál rátajolt, a lázas évben. Édesanyák szemében ott a víz, a könyv, ha utat félre visz, de ajban ne érjen. Édesanyák szemében ott a tűz, a csöpére, a szívedbe tűz, dobogjon, égjön. Matai Bolya, anyák napjára. Május illetában hagytam a reggeli gondolatom, hogy a nap első sugárnak orvon a illata fejét hallgatom. Hogy köszöntsen szívem, és így köszöntsen a dolom, most szólni tudnék, de ha én. Elcsukló hangon megmond át, két szív dobbanás, perc szólt még, örök hálám és örök az imám, hozzád drága jó édesanyám. Édesanyám, bocs, csak egy van a világon, a világon, és amiből csak I don't know.
csolyog a szajna, aranyszától a kar, rendes, mint egy angyal, ingó, ingó, zöld fűszár, szépen felöltözi, lilium rózsával meg is törökközi, amennyi fűszár van a darga mezőben, annyi áldás szálljon, édesanyja fejére, annyi áldás szálljon, nagymama fejére. Tavaszodik kis kertem meg, kinyílik a tulipán, ragyognak a harmadcsepek, anyák napja hajnalán. Kinyílott a bazsarózsa, kék befeles tulipán, neked adom anyát napja, édes kedves Amika. Hogyha virág lennék, ölelnélek jó illata, hogyha madár lennék, dicsérnélek zengő dalra. Hogyha mennybolt lennék, arany nappal ez is voltak, belelőnám életedet csillagokkal. Virág vagyok ékes, piros szívmú, gyönge rózsán. Madár vagyok fényes, dalt fütyülő csöp rigócskán. Eged is szépséges, arany nappal ez is voltak, belelőnám az életedet csillagokkal. Nincsen a gyermeknek olyan erős vára, mint mikor az anyja őt karraiba zárja. Nincsen őrzőbb angyal az édesanyjánál, ébred csillag sincs szeme sugarával. Nincs is annyi áldás, amennyi sok lenne, amennyit az anya nagynál érdemelne. Tanulszál világon, mint a határon, anyám fényes csillag, a nyár éjszakában. Ó, sok évig él, anyám boldogságban. Anyám madár dalol a virágos réten, anyám jó ember van széles világon, édes Janikával annyi áldás szálljunk. Elnézem a fecskét, fiát ügyetetik, hogy betegalgatja, hogy gondját viseli. Te is így viseled gondomat, jó anyám, a lábam nyomát is, hát hogy ne áldanám. Ébresztem a napot, hogy ma szerdán kelljen, édesanyám felett aranyfények lebegjen. Ébresztem a kertet minden fának áldát, bontsa ki életleg szebb virágát. Ébresztem a rigót, a vidánci megjét, dalolja mindegyik legszebbik ének. Két ébresztem a szívem, forró borda bogjam, az én édesanyám mindig. Színeszállunk kismagát, csicsered az ágon, talpuszra fűnő sőbe maradt napcsodán. S virágmadár, az én szívem őszintén kívánja, az édesanyját a Jóisten értes nevelő. Virágot kerestem, pirosat, fehéret, bokrétába gatott, s odaadom néked. Nem is kívánok én, életre egyebet, csak hogy édesanyámat, csak hogy nagymamámat az Isten tartsa meg. Anyám könnyen fűrözgetett, ha az élet beszegnézett. Az öröm a napsugár volt, rajta volt az egész itt volt. Az ő nyelve, anyanyelve, az én élő örökségem. Édesanyám, én szeretlek, és majd szívből köszöntelek. Édes jó Istenem, hallgass meg imámat, áld meg minden jóval, édes jó anyámat. Áldó két kezdet, tartsd mindig rajta, mosolyogj rá szeretetet, ne legyen bús napja. Öntözgetem rózsafámat, terem és siva, anyák napja ünnepére kihagy minden ága. Nyílik el a rózsaszálnak, úgy tűzöm a kedvére az édes anyámnak. Te vagy a nap, fenn az égen, én kis virág meselében. Ha nem lenne nap az égen, nem jönne ki a világ. Virág nélkül, de szomorú lenne ez a nagy világ. Mi van ma? Édesanyád napja. Pálszág virág a kezembe, édesanyád kapja. Azt is azért adja, aki szorongatja. Édesanyám, jó szívvel fogadja. Köszöntelek, édesanyám, virág orgánával, rózsavirággal, tulipánnal. Köszöntelek, anyám, életre nem szóval, az Isten áldja meg, minden szép jóval. Aranyfa, csillog, villog a galja, minden ágon kis madárka, az dalolja népünk, édesanyád nagyomát, kérdéje áldja meg az Isten. Oh,
Örülök, hogy kaptam ilyen szülőket, anya a legnagyobb ős a világon.
Köszönöm.